1968. Egy amerikai tudós épít egy tökéletes világot, de nem embereknek, egereknek. Korlátlan kaja, korlátlan víz, tökéletes hőmérséklet, se ragadozók, se betegségek. Egy egérmennyország. Aztán beenged 4 pár egeret és vár. Amit a következő években látott, máig kísérti a tudományt. A férfi neve John Calhoun, a kísérlet neve Universe 25. A 25-ös, mert a korábbi 24 is valami hasonlóval légződött. A doboz egy 9 négyzetméteres fémketrec volt, mindennel felszerelve, amire egy egérnek szüksége lehet. Úgy tervezték, hogy kényelmesen elférjen benne közel 4000 egér. A kérdése egyszerű volt. Ha elveszünk minden gondot, minden küzdelmet, minden veszélyt, mi történik egy társadalommal? Az első fázis maga az álom. A 4 pár egér birtokba veszi a paradicsomot. Felfedeznek, fészket raknak, párosodnak. Nincs miért aggódni, minden megvan. És szaporodnak. Te jó ég, hogy szaporodnak. A populáció nagyjából 55 naponta megduplázódik. Ez az aranykor. Tér van bőven, kaja van bőven, és az egerek élik a tökéletes életet. Eddig minden a terv szerint halad. Aztán valami elkezd elromlani. Lassan, alig észrevehetően. Ahogy nő a népesség, kialakul egy probléma, amire senki sem számított. Túl sok egér lesz, és túl kevés a betöltendő szerep. A természetben egy fiatal hím elvándorolna, szerezne saját területet, alapítana családot. De itt nincs hova menni. A doboz az doboz. Szóval a fiatal hímek ott ragadnak egy társadalomban, ahol minden hely foglalt. Nincs területük, nincs szerepük, nincs céljuk. És itt kezdődik az igazi rémálom. Mert ezek az egerek elkezdenek furcsák lenni. Néhány hím agresszív lesz. Ok nélkül támadnak, harapnak, üldöznek másokat. Erőszak után minden cél nélkül. Mások épp az ellenkezőjét teszik. Teljesen visszahúzódnak, feladják. Abba hagyják a harcot a helyükért a világban. Eközben az anyák is megváltoznak. Elkezdik elhanyagolni a kicsiket, néha elhagyják őket, néha megtámadják a sajátjaikat. A kölykök védelem nélkül nőnek fel egy olyan világban, ahol senki nem mutatja meg nekik, hogyan kell egérnek lenni. És ez a kulcs. Mert ezek a kölykök sosem tanulják meg az alapokat. Hogyan udvarolj, hogyan harcolj, hogyan légy a közösség része. Felnőnek, de belül üresek. Egy egész generáció, ami nem tudja, hogyan kell egérnek lenni. A populáció a 560. nap körül éri el a csúcsát, nagyjából 2200 egér. Soha nem éri el azt a 4000-et, amire a doboz képes lett volna. És innen már csak lefelé megy. De a módja, ahogyan lefelé megy, az a legdöbbenetesebb. Megjelenik egy új csoport. Calhoun elnevezte őket a gyönyörűeknek, és a történetük a legkísértetiesebb az egészben. Ezek a hímek teljesen kivonultak a társadalomból. Nem harcoltak, nem udvaroltak, nem kerestek párt, nem vállaltak semmilyen szerepet. Mit csináltak helyette? Ettek, aludtak, és ápolták magukat. Egész nap. Tökéletes, makulátlan bundájuk volt, mert semmi mást nem csináltak, csak tisztálkodtak. Egyetlen sebb hely sem volt rajtuk, mert sosem harcoltak. Kívülről ők voltak a legszebb, legépebb egerek az egész dobozban. Belül viszont nem maradt belőlük szinte semmi. Nem érdekelte őket más egér, nem érdekelte a párzás, nem érdekelte a státusz. Csak léteztek. Magukba, Calhoun szerint ezek az egerek képtelenek voltak bármilyen összetett viselkedésre. Éltek, de gyakorlatilag halottak voltak. Ezt nevezte ő lelki halálnak. És most jön a rész, amitől az egész kísérlet híressé vált. Mert az egerek voltaképp mindent jól csináltak. Mégis minden összeomlott. A párzás szinte teljesen leállt. Új kölyök alig született, és ami született, az ritkán élte meg a felnőttkort. A populáció zuhanni kezdett. Nem betegség miatt, nem éhség miatt, nem ragadozók miatt. Egyik se volt jelen. Hanem azért, mert az egerek egész egyszerűen elfelejtették, hogyan kell egérnek lenni. A társadalom belülről rohadt szét. És volt egy pont, amit Calhoun a sötét legmélyének nevezett. Egy küszöb, ami után már nem volt visszaút. Még amikor a túlzsúfoltság enyhült is, és újra volt bőven hely, az egerek nem álltak helyre. A károsodás végleges volt. Kipróbálta. Fogott pár látszólag egészséges egeret a végső fázisból, és átrakta őket egy üres, tágas, ideális dobozba. Tökéletes körülmények, kevés egér, rengeteg tér. És tudod, mi történt? Semmi.
Nem párosodtak, nem építettek semmit, csak léteztek tovább, üresen. A pont, ahonnan nincs visszatérés, már rég mögöttük volt. Egy egész faj sorsát megpecsételte egy láthatatlan társadalmi összeomlás. A 25-es univerzum utolsó egere is elpusztult. A paradicsom kihalt. Senki nem ölte meg őket. Maguktól haltak ki, miközben mindenük megvolt. Calhoun pontosan tudta, miért lesz ez bombasztikus. Egyszer azt írta: egerekről beszélek, de a gondolataim az emberen járnak. És itt jön a kérdés, ami miatt ez a kísérlet évtizedekig kísértette az embereket. Vajon mi is egy nagyobb dobozban élünk? Gondolj bele! A fiatalok, akik nem találják a helyüket, a csökkenő gyerekvállalási kedv, az emberek, akik kivonulnak a társadalomból, a gyönyörűek, akik csak esznek, alszanak és magukkal vannak elfoglalva, miközben kerülik a valódi kapcsolatokat. Ismerős? Sokan pont így olvasták ezt a kísérletet. Egy sötét proféciaként a modern, jóléti, túlzsúfolt emberi társadalomról. A 60-as, 70-es években ez egy egész mozgalmat indított el. Könyvek, filmek születtek a túlnépesedés rémétől hajtva. De most jön a csavar. És szerintem ez a videó legfontosabb része, mert a sztori nem ilyen egyszerű. A modern tudósok újra megnézték Calhoun kísérletét, és találtak benne egy nagy bibit. A probléma talán nem is a túlnépesedés volt, hanem hogy néhány agresszív hím elfoglalta a legjobb helyeket, és elzárta őket. Vagyis nem az volt a baj, hogy túl sokan voltak, hanem ahogyan a tér és a hatalom elosztódott közöttük. Ez egészen más tanulság. És van egy még fontosabb figyelmeztetés. Az emberek nem egerek. Amikor más kutatók valódi embereken vizsgálták meg a zsúfoltság hatását, gyakran egyáltalán nem találtak összeomlást. A zsúfolt városok nem rohadnak szét automatikusan. Sok közülük épp a kreativitás, a kultúra és a fejlődés központja. Az emberek nem csak túlélnek a tömegben, hanem virágoznak. Mert nekünk van valami, ami az egereknek nincs. Tudunk tervezni, alkalmazkodni, új szerepeket kitalálni. Tudjuk tudatosan átépíteni a dobozunkat. Egy egér nem tud parlamentet alapítani, lakásokat építeni, vagy szabályokat hozni a közösségnek. Mi igen. Szóval Universe 25 talán nem egy profécia az emberiség bukásáról. Inkább egy tükör, ami egy kényelmetlen kérdést tesz fel. Mi történik egy élőlénnyel, amikor minden szükségletét kielégítik, de elveszik tőle a célt? Az egereknek megvolt minden, amire egy testnek szüksége van, de nem volt miért küzdeniük. Nem volt hova fejlődniük, nem volt szerepük. És kiderült, hogy a túléléshez ez nem elég, sem egérnek, sem talán embernek. Mert a kísérlet talán legmélyebb tanulsága nem a tömegről szól, hanem a célról. Egy lény, amelynek mindent megadnak, de semmit nem kell elérnie, lassan elveszíti azt, ami élővé tette. Gondolj a saját életedre. A legjobb pillanataid valószínűleg nem azok voltak, amikor semmi dolgod nem volt, hanem amikor küzdöttél valamiért. Amikor volt egy célod, egy kihívásod, valami, ami túlmutatott rajtad. A gyönyörűek mindene megvolt, csak ez nem. És pont ez hiányzott a leginkább. Szóval talán nem a kényelem a barátunk. Talán pont a megfelelő adag küzdelem az, ami életben tart minket. Igazán életben. Universe 25 50 éve ért véget. Az utolsó egér rég elpusztult. De a kérdés, amit feltett, még mindig itt nóg a levegőben. Ha egy nap tényleg felépítjük a tökéletes világot, ahol senkinek semmiért nem kell küzdenie, vajon az lesz a paradicsom, vagy csak egy szebb doboz? Ha elgondolkodtatott, iratkozz fel. Itt minden héten kapsz valamit, amin érdemes rágódni.